Őszintén, tényleg tudsz normális lenni? Igen, Csak a szemét kell nézni. Csillog, amikor hazudik. tudok normális lenni. Szóval úgy gondolom, hogy én igen normális ember vagyok, és szóval, amikor normálisan viselkedem, akkor általában az emberek is úgy gondolják, hogy normális tudok viselkedni, és Ez itt a plafon, repedezik. Igen? érdekes megfigyelés. Összekaphatnám a kamerát? Én is akarok. Persze. De még nem, de tényleg nem fejtetted a véleményt, tehát mi számít annak, hogy normális a te nézőpontodból? Amikor teljesen normális állapotban vagyok, mint például most. És így, szóval egyszerűen normálisnak érzem magam, érted? Szóval, Aha. És szerinted a normális, mint maga kifejezés, ez a társadalom által elvárt normális, tehát amire többiek azt mondják normális, arról te is úgy gondolod, vagy igen, ez egy én más így nézőpont, és ebből adódik a dilemma, hogy te nem vagy normális. Közben pedig igen. Szóval én tényleg normálisnak érzem magam, és amikor így rángatom a fejemet, a gyermekkori betegségemnek a Igen. És, hátránya, de szerintem ez egyáltalán és, nem látszik. és te osztod azt a véleményt, miszerint minden csak nézőpont kérdése. Igen, osztom azt a véleményt. Igen. Köszönjük Visszakaphatnám a szépen, kamerát? persze.